Petrodollár és az iráni háború háttere, amit a média nem mutat. Elemzés valós adatok alapján. A legtöbb háborút a térképen nézzük. Ki támad, ki nyer, ki veszít. De szerintem ez a konfliktus nem ott zajlik. Ez a háború az olajról szól, a dollárról szól, és a globális pénzügyi rendszerről. Nem az a kérdés, ki foglal el egy területet, hanem az, hogy a világ milyen pénzben veszi az energiát. A felszínen katonai eseményeket látunk, rakéták, csapások, válaszok, de a háttérben pénzügyi folyamatok zajlanak. A valódi tét az olaj, a dollár és a globális pénzügyi rendszer jövője. Ezért ez a konfliktus sokkal nagyobb, mint egy regionális háború. A 70-es években az olajat dollárban kezdték el adni. Ez azt jelentette, hogy aki energiát akart venni, annak dollárt kellett tartania. Így a világ olajat vett, és közben dollárt is. Ez folyamatos keresletet adott az amerikai pénznek, és ez a rendszer évtizedekig stabilan működött. Ha a világ dollárt használ, akkor minden országnak dollár kell. Ha mindenki dollárt tart, akkor Amerika könnyebben finanszírozza magát, így hatalmas adósságot is fenntarthat. És közben geopolitikai befolyást is szerez. A dollár így nem csak pénz lett, hanem hatalom. Irán nem feltétlen katonailag támad, hanem a rendszer ellen. Ha a hormuzi szoros instabilá válik, az olajpiac ideges lesz. Ha az olajat más valutákban adják el, a dollár szerepe csökken. Ez nem látványos, de hosszú távon stratégiai hatás. Ezért ez nem csak egy háború. Egy amerikai visszalépés pénzügyi jelzés is lenne. Azt mutatná, hogy a dollár dominanciája gyengülhet. És ha ez megtörténik, egyre több ország keresne alternatívát. Ezért a tét a globális pénzügyi rendszer stabilitása. Itt jelenik meg a paradoxon. Amerika katonailag nyerhet, de a dollár közben gyengülhet. Irán katonailag veszíthet, de stratégiailag nyerhet. Mert ha a világ alternatívákba kezd gondolkodni, a rendszer változni kezd. A pénzügyi rendszerek alapja a bizalom. A katonai háborúk területet foglalnak, a pénzügyi háborúk bizalmat változtatnak meg. Ha a bizalom megreped, a világ új rendszert kezd keresni. És ez lassan, de visszafordíthatatlanul történik. Ezért nem lesz gyors vége. Ez nem területről szól, nem politikai vitáról, hanem arról, hogy a világ milyen pénzügyi rendszerben működik. Az ilyen változások évekig tartanak. Ezért lehet az, hogy még egy katonai vereség sem zárná le a folyamatot. A kérdés már fel lett téve, a világ alternatívákat keres. És amikor ez megtörténik, már nem egy háborúról beszélünk, hanem egy új világrend kialakulásáról.